Ez itt a Watson, a VTS Klient gazdasági podcastja. Mutatjuk, mi a helyzet az adótanácsadásban, bérszámfejtésben, könyvelésben, pénzügyi és hártanácsadásban, valamint jogi kérdésekben. Üzleti beszélgetések és elemzések a VTS Klient szakértőitől. A mai adásban Szadai Andrással, a VTS Klient adótanácsadási üzletágának vezető partnerével beszélgetek. András, szerintem már lassan egy hónap eltelt, mióta beszélgettünk. Gondolom ez nem egy könnyű időszak az adótanácsadók számára. Mesélj egy kicsit, mi történt közben? Történt-e valami érdekes adózási fronton? Szia Tamás! Valóban kitavaszodott közben, így már március végén, most így az IFA konferencia után egy héttel vagyunk ebben az adásban. Én is köszöntelek téged, meg a hallgatókat is. Rengeteg minden történt. Időközben már megtudtuk, hogy lesz tavaszi adócsomag, amit már az előbb említettem, egy héttel ezelőtt volt az IFA konferencia, és hát rengeteg egyéb konferencia lesz, ahol mindenféle adóterületen találkozunk a nemzetközi kollégákkal. Ha gondolod, akkor igen, esetleg erről a konferenciára tudnánk egy picit beszélgetni. Igen, itt egészen pontosan a International Fiscal Association konferenciájáról beszélünk, ez a European Region Conference volt. Olyan több százan voltatok, hogyha jól tudom, és gondolom abszolút ilyen aktuális és izgalmas témák voltak. Mi az, amit úgy kiemelnél? Tudtak-e neked újat mondani? De abszolút. Adóverseny volt a téma Európában. 5 panelre volt osztva ez a konferencia, és mi abban a panelban vállaltunk szerepet, ahol az adókedvezmények, állami támogatásoknak a hatását, illetve az adóversenyhez fűződő viszonyát mutattuk be. De ezen kívül az adópolitikáról szóló panelban a minisztériumtól, a Magyar Minisztériumtól is volt képviselő, illetve tanácsadó cégek is szép számmal képviseltették magukat. Emellett volt még mobilitásról, globál minimumadó hatás az adóversenyre, erről is volt egy egész panel. Nyilván voltak jogi megfontolások is, úgyhogy nagyon sok érdekes tanulság volt. Talán amit elhoztam magammal, és ami az egyik legérdekesebb dolog volt, az az, hogy elég sok oldalról felmerült a kérdés annak, hogy a verseny, mint olyan, az egy jó dolog, nem jó dolog, kívánatos-e az Európai Unión belül, illetve ha még tovább egyszerűsítem a kérdést, akkor hogy állunk mi Magyarországon vagy Európai Uniós viszonylatban ebben az adóversenyben? Nem ezzel kapcsolatban fogok visszakérdezni, engem a globális minimumadók érdekel mindig, és az első alkalommal is arról beszélgettünk. Szerintem ott a végén arra jutottunk ki, hogy Trump lett az amerikai elnök, és hogy globális minimumadót azt majd kiderül, hogy tényleg kell fizetni mindenkinek. Itt volt valami olyan újdonság, ami esetleg ezt támasztotta volna alá, hogy mindenki egy kicsit így hátrébb vett, és már nem azt gondolja, hogy ez lesz a jövő adója? Én azt érzékelem, hogy mi Magyarországon belül, sőt most már talán EU-s szinten is erősödnek azok a hangok, akik egy picit azt gondolják, hogy erőteljesen túllőttünk a célon ezzel a minimumadós szabályrendszerrel. Nekem volt is egy olyan tervem, vágyam, hogy mikor az adókedvezményekről beszélgetünk, és az adóverseny szóba kerül, akkor legyen egy olyan kör, ahol mindenki elmondhatja arra vonatkozó javaslatát, hogy mit tudnánk tenni annak érdekében, hogy jó pozíciót érjünk el az adóversenybe. Sajnos ez a kérdéskör elmaradt, de ha már elmaradt, akkor most elmondom itt én az ötletemet, hogy mit tudnánk tenni. Én azt gondolom, hogy ezt a komplett adónemet, vagy nem is tudom, minek nevezzük ezt a globális minimumadós szabályrendszert, ezt így, ahogy van, szerintem vissza kéne vonni. Hát igen, mondjuk a tanácsadók egyik személyenkor sírna, másik pedig örülne. Ha jól tudom, akkor te az ilyen K+F-es panelban voltál benne, és én még jól emlékszem, hogy a szakmám kezdetén Magyarország majdnem, hogy adóparadicsomnak tűnt, meg mindenféle adótervezési lehetőségünk volt, és minden egyes ország, akinek az adópolitikájában van lehetőség a speciális szabályoknak a bevezetésére, talán mondjuk így a hollandokat emelném ki,
ők is mindig azért szoktak egy-két K+F-fel kapcsolatos, vagy az angoloknak is vannak ugyanilyen szabályaik. Te, ha jól tudom, akkor itt nem csak Magyarországot, hanem itt a CI régiót is bemutattad. Itt mit tudnál erről mondani nekünk? Mennyire vagyunk mi, hogy is mondjam, piacvezetők itt ilyen K+F-es adótermékekben? Igen, beszéltünk, és én bemutattam, kiválasztottunk 6 országot a régióból, és őnekik próbáltam egy picit összehasonlítani, vagy megmutatni a különbözőségeit az adórendszerben, hogy miként támogatják az új befektetéseket. Ami érdekes, hogy mindenki értelemszerűen a mai napig szeretne új befektetéseket hozni az országba, úgyhogy a szuper adólevonási rezsim, ez a super deductionnek nevezett rezsim, ez ugyanúgy létezik Csehországba, Szlovákiába, Lengyelországba, Romániába, Ausztriába, mint ahogy Magyarországon is. Itt annyiról van szó, hogy a K+F költségeket nem egyszeresen, hanem adott esetben akár többszörösen is le lehet vonni. Így például Szlovákia, Csehország is 110%-os levonási hányaddal megy. Hát most ugye főszabályokról beszélgetünk, mert a másik nagy megállapítás, amit egyébként tettünk itt az országok vizsgálatánál, az volt, hogy Magyarországon is van differenciálás a régiókat illetően, úgy más országokban is vannak jobban fejlett területek, és az állam ezeket a jobban fejlett területeken megvalósuló beruházásokat alacsonyabb támogatási rátával támogatja, míg az alulfejlett régiókban pedig magasabbak szoktak lenni a támogatási hányadok, ezáltal akár a adókedvezmények mértéke is mozog. Tehát amit itt a régióban megfigyeltünk, egyrészt az, hogy minél nyugatabbra megyünk, jellemzően annál kisebb az adókedvezmény, ami az új befektetésekhez kapcsolódik, másrészt mindenki operál K+F támogatással, harmadrészt pedig emellett direkt cash, tehát készpénz támogatással vagy finanszírozási támogatással is bevetnek az államok, hogy bevonzzák ezeket az új befektetéseket. Vannak egyébként specialitások is, ilyen IP boxok és patent boxok és mindenféle speciális rezsimek, ami Magyarországon is felbukkan, amik a szabadalmakat és az ilyen szoftveres meg egyéb megoldásokból származó jövedelmeket alacsonyabb adókulccsal, vagy pedig jelentős adókedvezményekkel honorálja. Úgyhogy rövid válasz, nagy különbség az országok között nincs. Szerintem nem csak én, hanem más is felhívta arra a figyelmet, hogy bármi adótanácsadók azt gondoljuk, hogy körülöttünk forog a világ, de egy új befektetésnél az adókedvezmények mértéke az a prioritási listán sokadik, de fontos szempont. Úgyhogy szerintem jól sikerült, mert sikerült azért mégiscsak egy ilyen betekintést adni, hogy állunk így régiós szinten itt a K+F támogatásokkal, meg egyáltalán a befektetéseknek az ösztönzésével. Erről egyébként eszembe jutott az a történet, talán emlékszel rá, hogy évekkel ezelőtt az egyik navelnökünk azt mondta, hogy henteseket adóellenőrnek, tehát hogy az adóellenőrök, amikor kimennek egy adott céghez, akkor ismerjék is azt az adott szakmát, vagy hogy hogyan kell, tehát hogy mik a specialitásai annak az adott szakmának, és itt a K+F-nél pedig különösen fontos az, hogy az ellenőrök meg tudják állapítani, hát jól tudjuk, hogy nem tudják megállapítani, de az adótanácsadók sem tudják, hogy mennyire újszerű az a dolog, mennyire innovatív az a dolog. Te hogy látod, hogy a cégek kihasználják egyébként azokat a lehetőségeket, amit az adórendszer adna? Ugye itt voltak régen eléggé botrányos szituációk is, amikor valaki kifejezetten azzal foglalkoztak, hogy mondjuk ezt tömegesen értékesítették, és ebből mondjuk adóelőnyt szereztek a cégek. Ez már nyilvánvalóan túlmutat az adójogszabályoknak az alapszabályain is, de hogy látod, hogy mi a gyakorlat? Mennyire bíznak ebben az adórendszer adta lehetőségben a cégek? Igen, jó, köszönöm a kérdést. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog, amit megpendítettél. Erről is beszélgettünk röviden, hogy az adókedvezményeknél, és különösen a K+F kedvezménynél az egyik kulcsmomentum az, hogy mi az, amit K+F költségnek minősítünk. És hogy ez hogy validáljuk, vagy ki validálja. Ugye tudjuk, hogy van
állami szerv, aki foglalkozik ennek a validálásával. Mégis, és egyébként ez egy biztonsági helyzetbe juttathatja a cégeket, mert úgy vagyunk vele akkor, hogy megvan a pecsét a költségeken, és onnantól kezdve nekiállhatunk alkalmazni a kedvezményeket. Szerintem ez egyébként egy tök jó intézmény. Mégis azt látjuk a gyakorlatban, hogy vannak cégek, akik egész egyszerűen nem élnek, vagy nem mernek élni ezekkel a lehetőségekkel. Korábban voltak erről újságcikkek is, illetve ügyfelektől is hallottuk, hogy van egy kis bizonytalanság is, korábbi adatszivárgás, mert azért mégiscsak, ha belegondolsz, sokszor olyan kutatási, fejlesztési eredményekről beszélünk, ami utána komoly milliárdokat hoz ezeknek a cégeknek. Inkább nagy cégeknél látjuk azt, hogy vegyes a kép, van, aki nekiindul ennek a kalandnak, és mindenféle állami minősítés nélkül beállítja ezeket a költségeket, és felveszi a hozzá kapcsolódó támogatásokat. Van, aki elmegy a minősítőhöz, és ott kér erre pecsétet. Van, aki innovációs tanácsadóval dolgozik, és úgy keresi az újszerűséget egy megoldásban. Teljesen vegyes a kép, ami teljesen biztos viszont, hogy önmagában az, hogy van egy K+F rezsimünk, ami támogatja ezeket a kutatásokat, ez nem hoz ide új befektetéseket. A mai napig az egyik legvonzóbb dolog az az új munkahelyekhez kapcsolódó direkt támogatások, vagy az új ipari létesítményekhez kapcsolódó egyéb cash támogatások. Az adó az inkább ilyen habatortán ezekben a számításokban, ezekben a kalkulációkban, de igen, aki idáig elmegy már, az élni szokott ezekkel a kedvezményekkel. Egy utolsó kérdést engedj meg nekem, hogyha mondjuk 2 dolgot ki kellene emelni, és megfogalmazni azoknak, akik még eddig nem csináltak ilyen adókedvezmény igénybevételt, vagy ilyen adóalapcsökkentést, azoknak mit mondanál? Most egyet le is lövök neked, amire gondolok, hogy így könnyebb legyen a gondolatolvasás számodra. Ugye vannak projektek, meg projektcsoportok, és tudjuk, hogy sok olyan cég van ma Magyarországon, aki nagyon innovatív tevékenységet csinál, viszont lehet, hogy van, nem tudom, 500 féle fajta különböző tevékenysége, hogy tudsz-e itt valami jó kis ötletet mondani ezeknek a cégeknek, hogy hogyan érdemes mondjuk bizonyosságot szerezni arról, hogy valóban innovatív az, amit csinálnak, vagy milyen ötleteid lennének még? Igen, szerintem a minősítésre gondolsz, ahol projekt vagy csoport alapon is be lehet ezeket a minősítéseket adni az állami szervhez. Én azt gondolom, hogy ez egy jó irány. Itt megint csak visszautalnék erre a bizalmi kérdésre, hogy kiadjuk-e ezeket a megoldásokat, szabadalmakat az állami szervnek, ott vajon jó helyen vannak-e, ezt mindenki maga döntse el. A K+F költségminősítésnél tényleg az egyik leghúzósabb történet az kérdés az, hogy valóban újszerű ez a megoldás, amit mi kitaláltunk, és hogyha újszerű, akkor pedig már rákanyarodhatunk arra, hogy ha megbizonyosodtunk erről, hogy milyen kedvezmény kapcsolódik hozzá. Bár nem kérdezted, de egyébként még ami egy plusz csavar a történetben, ezt még itt muszáj elmondanom, és egyébként ezt itt az IFA-n is megtárgyaltuk, hogy a régi K+F rezsimünkhöz lett egy új, ami a minimum adó hívta életre, és azért a 2 rendszer között óriási különbségek vannak, ha csak arra gondolunk, hogy a régi K+F-nél ugye több adónemben bejöhetett ez a kedvezmény, kapcsolt cégek egymás között átrakhatták ezeket a kedvezményeket, de az újnak is rengeteg pozitív tulajdonsága van, ha csak arról beszélünk, hogy ha veszteséges egy cég, akkor az érvényesítési időszak végén cashben megkaphatja ezt a támogatást. És ha mondjuk valaki azon töri a fejét, hogy melyik kedvezménybe vágja a fejszéjét, akkor azt tudom válaszolni, hogy ezt nem lehet egyértelműen eldönteni, egész egyszerűen modellezni kell, és hát ebben mi elég sok ilyet készítettünk, már szívesen segítünk bárkinek. Szuper, András, nagyon szépen köszönöm. Akkor, hogyha én így magamnak összefoglalnám az IFA kongresszust, mindenki, aki K+F-fel foglalkozik, egy fontos házi feladat, hogy nézze meg, hogy a 2 egymás mellett, jelenleg egymás mellett élő 2 rendszerben
melyik a hasznosabb és melyik a jobb számára. Ezt modellezéssel tudja a legjobban eldönteni, tehát megnézi, hogy egy bizonyos időtávon melyiknek lesz nagyobb adóhaszna, és ez alapján hozzon egy végső döntést. Pontosan. Nagyon köszönöm szépen. Köszönöm szépen én is köszönöm. Ez volt a Watson, a VTS klient gazdasági podcastja. Az elhangzott beszélgetések nem minősülnek tanácsadásnak.